összességében mindenki fejlődött, hol ebben, hol abban mindenki kicsit jobb lett. Oké, Zozót akkor nézzük először. Zozónál inkább az erőteszteket, ha nézzük, akkor azok sokat javultak. Dani, nálad, ami nagyon örülök, hogy a állóképességedet mutató tesztek jobbak lettek. Tényleg a hosszú távú állóképesség, a gyalogló teszt, kiemelkedő 3 percet rávertél az első mérésre, az egy nagyon nagy előrelépés. A Szabinál szinte minden jobb lett. Egyedül a ugrótesztot ugye nem értünk el nagyobb fejlődést, de mind a hosszú távú állóképességed, mind a rövid távú állóképességed, mind a fizikai erőd, vagy a izomerőd, mind javult, minden javult. A program kezdete óta hát sokkal jobban mennek a feladatok, mondjuk hát előtte nem tudtam megcsinálni egy húzózkodással, most már majdnem végig tudok rajta menni. A projekt kezdete óta megpróbálok egészségesebben főzni, több gabonát is kipróbáltam már, ilyen volt a bulgur, a gersli, amiből készítettem többfajta ételt. Ezek ízlettek végül is a családnak. Nos, a nyári szünetben sokkal könnyebb lesz, mivel délelőtt is lehetek edzeni, és így délután több idő marad általában mindenhez. Kint volt Szlovákiában egy utalomtáborban az iskolával, és nagyon büszke vagyok rá, hogy ott diétás menüt kért a szállodában. Hát nagy sikernek tartom, hogy 6-7 kilót fogytam, de én eldöntöttem még tavaly október tájékán, hogy ilyen 15-20 kilót szeretnék lefogyni. Remélem meg tudom csinálni. Én elsősorban nagy sikernek könyvelem el azt, hogy a Dani a cukorbetegség kapujában volt, és a labor eredményei elég rosszak voltak az első vérvételnél, de most a héten voltunk vizsgálaton, és kiderült, hogy voltak a labor eredményei, tehát azt jelenti, hogy cukorbetegség kapujából vissza tudtunk jönni egy kicsit.